az oktatóknak és a vezetésnek úgy néz ki, hogy a 3 nap alatt az jelmentős időszak lesz, hogy a hallgatókat semmi nem akadályozza a szórakozásban. Illetve kedden csak 13 óráig lesz tanítás, meséli Nagy Lívia, a hallgatói önkormányzat elnöke. A hallgatói napok rendezvénysorozat a Nyugat-Magyarországi Egyetem Apáczai Csere János karán 3 napon keresztül kínál színes és érdekes programokat, ami az első nap mindjárt egy rekordkísérlettel kezdődik. Az idei hallgatói napok az Apáczain április 15-17-én kerül megrendezésre. 15-én hétfői napon a kollégiumoké a főszerep, a Széchenyi István Egyetem és az Apáczai Kar két-két kollégiuma vetélkedik egymással. Itt a főépület tornatermében. Ennek a napnak a fő attrakciója a Maci Fröccs rekordkísérlet, 200 liter Maci Fröccsöt készítünk el a Famulus Kft. Támogatásával, és bárki, aki rendelkezik karszalaggal, az fogyaszthat ebből a frissítő italból. A hétfői nap azonban nem ér véget ennyivel. Az este a hip-hop jegyében telik majd. A fellépők között ott lesz például Sub-Based Monster, és eljön Győrbe Majka és Curtis is. A kedd este a Drum & Bass szerelmeseinek kedvez, a szerda pedig a pop élet kedvelőinek. De a délutáni programok sem elhanyagolhatóak, mint például a keddi főzőverseny, ahol a zsűri sem lesz piskóta. Gulyásfőző versenyt szervezünk, ahova a csapatok már maximálisan meg is töltötték az üres helyeket. A zsűri nem más, mint a jól ismert Szőke Zoltán és Erkárpáti Péter színművészek lesznek. Itt rengeteg kitöltő programmal készülünk a hallgatóknak, például különböző versenyekkel, hennafestés, karikatúra, készítés, házasságkötő, sátorral. Ez pedig már az a helyszín, ahol mindenki megválthatja karszallagját, bérletét, vagy akár pólót is vásárolhat, de ezen kívül a helyszíneken is lesz lehetőség belépőt váltani. A jövő hét tehát mozgalmasnak ígérkezik, részletekért pedig látogassák meg a hallgatói napok honlapját, a www.ajtó.hu-t.